Tudod, mi az egyik legjobb érzés a világon? Amikor derült égből jön az elismerés. Amikor elindultam a mi utamon, őszintén, egy katasztrófa volt. Csetlettem, botlottam, teljesen új szakma, új közeg, új emberek, új kihívások. Kértem a mentorom véleményét, vártam, vajon mit fog szólni. De tudod mit? Az építő kritika igazi kincs, abból fejlődsz, abból tanulsz. Mostanra már egyre többet dolgozom önállóan. Csodás üzeneteket kaptam a közösségi chatben, csak néztem. Fantasztikus érzés, amikor a mentorom és az igazgatóm ismeri el a munkámat. Mi így dolgozunk, egymást támogatva, nőként, nőkért. Csatlakozz te is, mert ez a közösség tényleg igazán különleges.